Sziasztok, megjöttem a part 2-vel, Tokaboka part 2, az elszúrt házasság. Amúgy előre szólok, nem tudom mi szokott lenni a házasságokon, hogy mit mondanak. Fogadja, hogy a feleségével lesz, míg ha kövér lesz vagy sovány. Fogadom. És ön fogadja, hogy a férjével lesz kövérségben, szegénységben, gazdagságban és soványságban? Hát, bocsi, de ha szegény leszel, el foglak hagyni, szóval én ezt nem, bocsánat, nem fogom ezt végigcsinálni. Akkor menj el innen. Várj! Add ide a ruhád. Hogy mi van? Nem adom. Azt mondtam, hogy add ide most. Jó van, leveszem. Tessék. És a ruhát is add ide. Tessék. Oksi, most hagyjatok engem békén. Mi történik? Miért vagy esküvői ruhába? Hát tudod, régóta ismerjük egymást. A másik nem lett volna veled szegénységben, s én igen. És tudod, már 5 éve krássollak. Vagyis tetszel nekem. És gondoltam, hogy felveszem az esküvői ruhát, mert szerintem neked is tetszett. Na jó, hát ezt eltaláltad. Na jó, akkor újra. Fogadja, uram, hogy szegénységben, gazdagságban, soványságban, kövérségben, dagadtságban ott lesz a feleségné? Hát persze. És ön fogadja, hogy a férjénél gazdagságban, szegénységben, oké, a többit már hallották, ott lesz? Igen. Juhu, akkor megtörtént, jó, de én kell menjek palacsintát sütni a lányomnak, szóval viszlát. Juhu! Hihi! Gyere egy kicsit el. Tudtam, éreztem, hogy vele leszel. És a szüleid vajon el fognak fogadni? Biztos, imádnak. A másikat nem imádták, nagyon fura feje volt. Na jó. Sok sikert! Tessék, hoztam neked virágot. Jaj, köszi szépen! Girl, slay! Na amúgy ki akar enni? Ja, hogy csak én vagyok éhes. Na oké, akkor mindegy. Felejtsük el szerintem ezt az 1 percet. Miért vagyok ilyen gáz? Szóval ennyi is lett volna ez a part 2-s, a sorozat is, de majd hozok új sorozatot. Na sziasztok!